Köszöntjük a MediHelp Akadémián. Engem Tündének hívnak, és ebben a videóban bemutatjuk, hogy a kitöltés során mire kell különös figyelmet fordítania. A biztosítási ajánlat kézi kitöltésekor mindenképpen használjon nyomtatott nagybetűket. Kérjük, hogy minden szükséges információt pontosan adjon meg, hogy feldolgozhassuk jelentkezését. Biztos lehet benne, hogy minden megadott információt és adatot bizalmasan kezelünk. Töltse ki a biztosítási ajánlatot vagy saját kezűleg, vagy elektronikusan, szerkeszthető PDF formátumban. Kézírással történő javítás esetén kérjük, hogy a változtatást szignózza. Ha nem válaszol valamelyik kérdésre, akkor azzal jelzi, hogy nincs mit közölnie. Ez alól kivétel a C szakasz. Első lépésként az A szakaszban magánszemély szerződő esetén az első oldalt, míg jogi személyiséggel nem rendelkező szerződő esetén a második oldalt szükséges kitölteni. A biztosítás közvetítő adatait az A szakasz második oldalán kell megadni. Az e-kommunikáció és e-számla miatt a legfontosabb adat a szerződő e-mail címe. Csak magyarországi lakcímmel, illetve telephellyel rendelkező ügyfél lehet a szerződő. A B szakaszban minden szerződés esetében a biztosított saját e-mail címét kell megadni, céges szerződés esetében is, mert információkat csak arra küldhetünk. Több biztosított esetén minden biztosított adatát fel kell venni. A C szakaszban, mely egy egészségi nyilatkozat, minden kérdésre szükséges igennel vagy nemmel válaszolni. Nem maradhat rovat üresen. Meglévő, a kérdőíven esetlegesen nem említett betegségeket is fel kell tüntetni a kiegészítő információknál. Több biztosított esetén a nyilatkozatot minden biztosítottra külön ki kell tölteni. Az egészségi nyilatkozatban fel kell tüntetni minden olyan egészségi állapotot, amely a biztosítás kezdete előtt keletkezett, vagy annak időpontjában előre látható volt. Amennyiben a cég MHD opciót választott, akkor a C szakaszt nem kell kitölteni. Az elsőtől a 12. kérdés esetében 3 évre visszamenőleg nyilatkozik arról, hogy fordult-e orvoshoz, illetve 5 évre visszamenőleg nyilatkozik arról, hogy beutalták-e kórházba, átesette műtéten vagy más beavatkozáson, vagy kivizsgálták-e. A 13-as kérdésben arról kell nyilatkozni, hogy részt vesz-e bármelyik biztosítani kívánt személy bármilyen kezelésben, illetve szükséges vagy várhatóan szükséges ehhez bármely jelenlegi vagy korábbi, itt még nem említett egészségügyi problémával kapcsolatban. Bármely kérdésre adott igen válasz esetén a kiegészítő információk kitöltése is szükséges. A D szakaszt minden biztosított esetén szükséges kitölteni, feltüntetve a biztosított nevét és sorszámát. Biztosítottanként eltérően választható a biztosítási csomag, ám az azonos csomagot választó biztosítottaknak egységesen választható az önrész, valamint a fogászati kiegészítő. Ez utóbbi a Kobalt, az Admiral és a Royal csomagok esetén választható. A fizetés ütemezése és módja pedig a teljes szerződésre egységesen választható. Csoportos szerződés esetén a D szakaszt biztosítotti csoportonként, akik azonos csomagot és kiegészítőket választottak, szükséges kitölteni, feltüntetve a biztosítotti csoport nevét és sorszámát. Biztosítotti csoportonként eltérően választható a biztosítási csomag, ám az azonos csomagot választó biztosítottaknak egységesen választható az önrész és a fogászati kiegészítő. A fizetés ütemezése és módja, illetve 20 fő felett az MHD opció a teljes szerződésre egységesen választható. A D szakaszban szükséges feltüntetni a szerződésre vonatkozó legfontosabb információkat, a fizetési ütemezést és módot, a biztosítottak számát összesen, az MHD opció igénylését, az önrészt, a különkérhető területi kiterjesztést, a fogászati, illetve a terhességi kiegészítőt. Az E szakasz kitöltése minden szerződés esetén kötelező. Győződjön meg róla, hogy a nyilatkozat jelölő négyzeteit kitöltötte, különben a nyilatkozata nem lesz érvényes. A marketing hozzájárulás opcionális. Az E szakasz 4. oldala, vagyis az egészségügyi felmentő kitöltése akkor kötelező, ha magánszemély szerződő esetén a biztosított azonos a szerződővel. Ekkor ugyanis nem szükséges külön biztosítotti nyilatkozatot kitölteni. Magánszemély szerződő esetében AVDH-s aláírással is elfogadjuk. Az F szakaszt minden biztosítottnak kötelező kitölteni és aláírni. A marketing hozzájárulás kivételével itt is minden pipa kötelező. Fontos,
hogy 20 fő feletti biztosítotti létszám esetén is kötelező biztosítottanként aláírni, kivéve MHD opcióval kötött csoportos szerződés esetén. Magánszemély szerződő esetén, ha a biztosított azonos a szerződővel, akkor nem szükséges külön biztosítotti nyilatkozat kitöltése, elég a szerződői nyilatkozatot kitölteni, mivel az egészségügyi felmentő is rákerült. Ügyfélkapuval rendelkező biztosítottak esetén a VDH-s aláírással is elfogadjuk. Köszönöm a figyelmét, és hogy velem együtt követte ezt a folyamatot.